Megmondom őszintén, hogy kedve elgondolkoztam azon, hogy Leonidas hogy érte el ennél a 300 embernél ezt a hallatlan elkötelezettséget, hogy jobban szerették őt, mint amennyire féltek az Istennek haragjától, hogy nem tartják be ezeket a parancsokat. Azt hallottam nemrég, hogy az MLM-ben mi követőket keresünk. Ha úgy tetszik, rajongókat. Azokat kivéve, akik csak a termék miatt csatlakoznak, mert őnek aztán tök mindegy, hogy kihez csatlakoznak. Mi itt az MLM-ben állandóan vezetőkről beszélünk. Azt szoktuk mondani, hogy ha már egy belépőd van, akkor te már vezető vagy. Én viszont azt gondolom, hogy túl könnyedén dobálózunk ezzel a szóval. A legritkább esetben vagy vezető abban a pillanatban, ahogy valaki csatlakozott hozzád. Vezetővé válsz jó esetben menet közben. Arra meg rájöttem egy olyan másfél-két éve, hogyha nem válok vezetővé, akkor a nagy áttörés, meg az anyagi függetlenség örökké csak egy álom marad. És ez igaz rád is. Ismersz-e valakit, bárkit, akárkit, akinek ez a papírforma bejött? Hát én sem. Ugyanis ez nem az egyéni teljesítményen múlik, hanem a csapat teljesítményen. És ha hozzátettem ehhez még az egyetlen egy erejét, akkor az a két alapvetés van, hogy egyrészt ahhoz, hogy téged vezetőnek ismerjenek el, vagy fogadjanak el, neked meg kell dolgoznod. A másik az, hogy ha nem válsz vezetővé, nem fogsz tudni komoly pénzt keresni az MLM-ben. Amikor én bevonultam katonának 19 évesen, akkor a századparancsnok kiállt az ujoncok elé, és azt mondta, hogy F-társak, innen csak kisztagok mehetnek eltávozásra. Úgyhogy 15 percen belül mindenki kisztag volt. Most coming out-oltam itt a kommunista múltamat. Ide kellett jönni nekünk is, hogy példát mutassunk. Sőt, horribile diktum, még ki is állunk a színpadra, amit lehet, hogy itt azt gondolják néhányan, hogy ezt már igazán nem kellett volna. Ahhoz, hogy vezető legyél, kell egy csapat, ahogy Minori Kede mondja a régi idők fociában. Csapat nélkül nincs vezető. És egyébként vezető nélkül meg nincs csapat, az egy csüre. De hogyan lesz egy emberek laza közössége egy csapat? Erre a, vagy ha úgy tetszik, ugye mi volt a titka Leonidasnak? Wichmann Tamás azt mondja, hogy két dolog kovácsol össze egy csapatot, a közös cél és a közös élmények. Közös cél és a közös élmények, amikből aztán közös emlékek lesznek. Vannak-e neked közös élményeid a csapat többi tagjával? És ami ennél sokkal fontosabb, a te csapatod tagjainak vannak-e közös élményei? Mert ha nincsenek, akkor neked nincs csapatod. De ha belegondoltok, hogy ebben a teremben vagyunk, mit tudom én, 70-en? Annyi terméktapasztalat van a birtokunkban, hogy órákig tudnánk mesélni. De ha valaki nem jön ide közénk, akkor erről ő semmit nem tud. És higgyétek el, hogy a hálózatépítőinknek ugyanilyen ellenszélbe kell hajózni. Sokkal több olyan ember van a környezetükben, akik ellenük szurkol, mint aki nekik. És ezért nagyon fontos az, hogy egy motiváló csapatot hoz létre a hálózatépítőid számára, hogy azt a nagyon sok negatívumot, amit minden héten, minden nap kapnak, néha egy picit ellensúlyozni tudjuk, hogy megkapják a többi DXN-estől a megerősítést, hogy igen, ez a jó út, meg tudod csinálni, haladjál tovább, stb. Stb. Ezért van szükség arra, hogy minél több olyan fórumot hoz létre, online vagy offline, ahol a munkatársai találkozni tudnak a többiekkel. Ez lehetnek szemináriumok, lehetnek webkonferenciák. Az van, amit az elején mondtam, hogy ugye neked két eszköz áll a rendelkezésedre, a motiváció és a példamutatás. Tehát neked úgy kezdődik, hogy neked kell részt venni a szponzorodnak a webkonferenciáin, és ha a szponzorod mondja, hogy gyere el szemináriumra, akkor gyere el. Mert azt fogják tőled, vagy azt fogják csinálni, amit tőled látnak. Szeretném mondani, hogy ebből a 7-8 emberből egyetlen egy nem jött el ma, aki szanatóriumban van. Mi itt egymástól tanuljuk meg azt, hogy hogyan kell különböző életkorú, iskolai végzettségű, esetleg világnézetű embert összekovácsolni egy csapattá. És az a rossz hírem, hogy ezt neked is meg kell tanulnod. Mert mindenféle emberek fognak csatlakozni hozzád is. De ha vezetőként gondolkodom, nem magamba kell gondolkodni, hanem a csapatomba. És ha nekik szükségük van rá, és ha én nem megyek oda, akkor ők se jönnek oda.
Ha a madarak felfogják azt, hogy csapatban ez sokkal jobb, akkor legyen már annyi eszünk, mint egy madárnak. Egyedül nem megy, egyedül nem megy.